Üdvözlök mindenkit, srácok, Medi vagyok, és szeretnék beszélni a Fateless legújabb podcastjéről, mert rengeteg hasznos info elhangzott benne. A beszélgetés során szó esett a 2D és 3D grafikáról, a Beta 1 tapasztalatokról, a játékosok vizuális visszajelzéseiről, valamint arról is, hogy milyen irányba szeretnék továbbfejleszteni a Godforge látványvilágát. Na kezdjük! Na de mi is történt az elmúlt hetekben? Nemrég egy többnapos személyes vezetői találkozón vettek részt Austinban, ahol a fejlesztő csapat vezetői közösen értékelték a Beta 1 eredményeit, átbeszélték, milyen tanulságot vonnak le a tesztidőszakból, milyen visszajelzéseket kaptak a játékosoktól, és ezek alapján milyen fejlesztéseket szeretnének bevezetni a Beta 2-ben. A megbeszélés egyik legfontosabb témája az volt, hogy meghatározzák a Beta 2 pontos céljait, eldöntötték, mely funkciókat érdemes már most kipróbálni a játékosokkal, mely fejlesztések kerülnek be a következő tesztverzióba, illetve melyeket célszerű inkább a korai hozzáférés, tehát az Early Access időszakára halasztani. Céljuk az, hogy a rendelkezésre álló időt és erőforrásokat a lehető leghatékonyabban használják fel, és a legfontosabb fejlesztésekre koncentráljanak. Időt szeretnének biztosítani a 2D grafikusoknak, nem azért, mert eddig rossz munkát végeztek, hanem mert úgy érzik, hogy kevesebb időnyomás alatt dolgozhatnak, sokkal kreatívabb és látványosabb eredmények születhetnek. Cél az, hogy a művészek valóban kibontakozhassanak és olyan karaktereket alkothassanak, amilyeneket mindig is szerettek volna. A régi korlátozást is le akarják bontani. Eddig is viszonylag nagy szabadságot kaptak a 2D grafikusok, most ennél is tovább szeretnének menni, és minél bátrabb ötleteket engedjenek be a játékba. Ez nem csupán néhány új karaktert jelent, hanem a Godforge teljes vizuális stílusának fejlődését. Olyan irányba szeretnének elindulni, ahol minden új hős sokkal egyedibb, felismerhetőbb és emlékezetesebb lesz, mint korábban. Óriási erőrelépést látnak a grafikai csapat munkájában, példaként említik a nemrég bemutatott Cernobog és Belobog karaktereket, amit itt láthattok mellettem, ami jól mutatja, hogy milyen irányt, milyen szintet szeretnének elérni a jövőben. Ha tetszik neked Cernobog és Belobognak a továbbfejlődése, nyilván emlékszel a Beta 1 során, hogy néztek ki, és ezek alapján most hogy néznek ki. Sokkal egyedibb szárnyakat kaptak, sokkal több egyedibb textúrát, részletet kaptak, sokkal jobban kiemelik azt, hogy ő milyen indítatású, milyen irányú karakter isten is akar ő lenni, sokkal kreatívabb, sokkal egyedibb ez az art style, mint előtte. Ha ez tetszik neked, akkor jó hírem van, rengeteg másik karakterrel is meg fogják ezt tenni, illetve az újabb karakterek, újabb hősökkel már eleve ekképp fognak bánni, hogy sokkal jobban kifejezzék egyediségüket. Szóval nem csak ez a két hős sikerült jól, a teljes grafikai csapat folyamatosan meglepi egymást új ötletekkel, és szinte minden elkészült karakter magasabb minőséget képvisel, mint az előző. Kevesebb megkötés nem káosz jelent, hanem több kreatív ötletet. A karakterek nem egyetlen ember munkái. Miután elkészül egy koncepció, azt a vezető grafikusok és a csapat több tagja is átnézi. Közösen megbeszélik, mi működik jól, mi lehet még javítani, és hogyan lehet még karakteresebbé tenni az adott hőst. A cél, hogy minden istennek emlékezetesnek kell lennie. Fontos, hogy már első ránézésre felismerhető legyen, egyediségüket jobban emeljék ki a karaktereknek. Valaki csak egy pillanatra látja a karakterek szilhuettjét, már akkor tudnia kell, melyik hősről van szó. Pont ezt szeretnék elérni a Beta 2-ben érkező karakterekkel. Nem csak a design fejlődik, hanem a csapat is, javulnak a munkafolyamatok, és egyre magasabb minőséget tudnak elérni. Ez hosszú távon minden új hősön, animáción és vizuális elemen érezhető lesz. Céljuk nem egyszerűen több tartalmat készíteni, hanem minden új tartalommal magasabb szintet képviselni, mint korábban. Na de térjünk át a 3D grafikára, annak legfontosabb egyik elemére, a megvilágításra. A fejlesztők szerint sok játékos úgy gondolja, a karakterek minőségét kizárólag a modell vagy a textúra határozza meg. Valóságban azonban pedig a világítás legalább ennyire fontos szerepet játszik. Elmondják, hogy a közösség már most is szereti a hősök kinézetét, ezért nem akarják teljesen áttervezni őket. Eljött az a céljuk, hogy meglévő karaktereket modernebb megvilágítással, jobb árnyékolással, kifinomultabb vizuális effektekkel még látványosabbá tegyék. Hát nem mindig az új modellek jelentenek megoldást, nem kell mindig új modelleket készíteni ahhoz, hogy egy játék sokkal modernebbnek hasson. Sokszor elég javítani azon, hogy esik a fény a karakterekre, hogy jelennek meg az árnyékok, vagy hogy viselkednek az anyagok különböző fényviszonyok között. A karakterpózok is teljesen megújulnak, vagyis arról, hogyan állnak a karakterek, amikor éppen harcolnak. Ha egy karakter természetes, magabiztos és hősies testtartásra jelenik meg, akkor azonnal erősebb benyomást fog kelteni. Éppen ezért a Beta 2-ben számos hős új alapállást fog kapni. A cél, hogy minden karakter saját személyiséggel rendelkezzen, és már attól is felismerhető legyen, hogyan áll, vagy hogyan mozog. Nem szeretnék, hogy minden hős ugyanazt
ugyanazt az általános pózt használja. Szóval kiemelik, hogy a póz legalább annyira fontos, mint maga a rajzolás, ezért a jövőben sokkal nagyobb hangsúlyt fektetnek arra, hogy minden hős beállása kifejezze a karakter személyiségét, szerepét és erejét. Éppen ezért a háttérben rengeteg kísérletezés zajlik a világítás beállításokkal, árnyékokkal, anyagokkal, kameraszögekkel, valamint a karakterek pózaival. Minden apró változtatást összehasonlítanak, hogy megtalálják azt a kombinációt, amely a lehető legjobban mutat a játékban. Nyilván rengeteg munka áll emögött, így ezért nekünk játékosoknak elég nehéz megbecsülni a háttérdolgozók, a grafikai és artstyle dolgozók munkáit, hiszen rengeteg tesztelés, beállítás, egyéb dolgoknak a kombinációja kell ahhoz, hogy a játék így és még jobban nézhessen ki. Rengeteg idő és pénz kell ehhez, úgyhogy srácok, én a Faithlessnek csak gratulálni tudok, hogy ennyire pozitívan állnak hozzá a dolgokhoz. A grafikai csapat jelentősen megerősödött az elmúlt hónapokban, több tapasztalt szakember is csatlakozott a projekthez, köztük olyan fejlesztők, akik korábban nagy költségvetésű játékokon dolgoztak. Nem csak új 2D és 3D grafikusok érkeztek, hanem technical artistok, valamint új vezető artist is, amely a pályák és a játék világának vizuális kialakításáért felel. Ez azért fontos, mert a karakterek mellett mostantól a környezet is sokkal nagyobb figyelmet fog kapni. Nem csak a hősök fejlődnek, fejlesztők szerint a játékosok figyelme természetesen elsősorban a hősökre irányul, azonban legalább ennyire fontos az is, hogy milyen világ veszi őket körül. Részletesebb pályák, részletesebb háttérelemek, jobb fényhatások, modernebb vizuális effektek és egységesebb művészeti stílusok fognak érkezni a Beta 2 és az Early Access során. Cél, hogy a Godforge világa sokkal élőbben és hangulatosabbnak érződjön. A technical artistok azok, akik összekötik a grafikusokat és a programozókat. Nem elsősorban új karaktereket rajzolnak, hanem azon dolgoznak, hogy a modellek hatékonyabban működjenek, jobb animációkat lehessen készíteni, szebb fényeket és effekteket használják, valamint a játék minden stabil teljesítmény mellett tudja megjeleníteni. Ez a munka kevésbé látványos a játékosok számára, de hosszú távon óriási hatással van a játék minőségére. A PC-n még látványosabb lesz a játék, bár a Beta 2-ben még nem. Később elképzelhetően tartják, hogy PC-n részletesebb, magasabb minőségű karaktermodelleket jelenítsenek meg képernyők. Ezek nem a harcok során jelennek meg, hanem a karakterek megtekintésekor, illetve a látványos átvezetőkben. Fontos hangsúlyozni, hogy nem külön PC-s verzióról beszélnek. Ugyanaz a játék marad, csupán bizonyos helyeken nagyobb teljesítményű hardverek képesek lehetnek részletesebb megjelenítést használni. Filmszerű jelenetek is tervben vannak, rengeteg ötletük van arra, hogy használhatnák ki ezeket a részletesebb modelleket. Például látványosabb karakterbemutatókkal, minőségibb átvezető jelenetek, részletesebb hősanimáció és hangsúlyosabb vizuális élmény. Ez azonban teljes grafikai munkafolyamatot tovább kell fejleszteniük, ezért ez inkább hosszú távú cél, mint sem a Beta 2 egyik funkciója. A legtöbb panasz nem is a grafikai csapat munkáját érintett, hanem sokkal inkább a felhasználói felület, tehát a UI és a harcok tempóját. Ezek voltak azok a területek, amelyeket a játékosok a leggyakrabban említettek. A UI sokkal letisztultabb lesz. A fejlesztők szerint a jelenlegi felület működik, de sok helyen túl bonyolult. A céljuk az, hogy a játékosok gyorsabban találják meg a keresett funkciókat, kevesebb kattintással tudjanak fejlődni, egyszerűbb legyen a felszerelések kezelése, összességében gördülékenyebb legyen a játék használata. Nem egy teljesen új kezelőfelületet készítenek, hanem a meglévő rendszert csiszolják tovább, modernebbnek és kényelmesebbnek érződjön. Erről készítettem már videót, ha érdekel titeket, csekkoljátok le azt is. Előre is nagyon köszi srácok a támogatásotokat, ez nagyon sokat jelent nekem. Na de most menjünk tovább. A másik gyakori visszajelzés a csaták sebességével kapcsolatos volt. Fejlesztők elismerik, hogy sok játékos szerint bizonyos harcok túl lassúnak érződtek, ezért ezt is folyamatosan elemzik. Nem szeretnék elkapkodni a változtatásokat, mert fontos számukra, hogy a harcok továbbra is látványosak maradjanak. Ugyanakkor keresik azokat a megoldásokat, amelyekkel a játékmenet dinamikusabb lehet, anélkül, hogy elveszne a stratégiai élmény. Minden visszajelzést komolyan vesznek, hiszen többször hangsúlyozzák, hogy a Beta egyik legfontosabb célja éppen az volt, hogy minél több őszinte visszajelzést kapjanak. Nem azért indították el a bétát, hogy mindenki azt mondja, minden tökéletes, hanem azért, hogy megtudják, mely részek szorulnak fejlesztésre. A közösség véleménye ezért közvetlenül befolyásolja a fejlesztés prioritásait. Nem csak javítani akarnak, hanem magasabb szintre emelni a játékot. Fejlesztők szerint nem az a céljuk, hogy kijavítsanak néhány hibát. Azt szeretnék, hogy amikor valaki a Beta 2-vel játszik, egyből érezze,
gyorsabb lett a kezelés, kényelmesebb a navigáció, modernebb a felület, és összességben sokkal kifinomultabb élmény nyújt a játék. Szerintük ez apró fejlesztések együtt sokkal nagyobb különbséget jelentenek, mint elsőre gondolnánk. A Beta 2 egy nagy lépés lesz előre, nem arról van szó, hogy a Beta 2 teljesen más játék lesz, hanem arról, hogy számos kisebb fejlesztés együtt sokkal kiforrottabb, egységesebb, modernebb élményt eredményez majd. Céljuk az, hogy a játék minden területén érezhető legyen az előrelépés a Beta 1-hez képest. Szóval mire számítsanak a játékosok, mire számítsunk mi, a Godforge alapjai nem változnak meg, ugyanazokat a játékmódokat fogjuk használni, ugyanazokat a menüket látogatjuk majd, és a játék alapvető felépítése is megmarad. Különbség inkább abban lesz, hogy szinte minden rendszer egy kicsit jobb, letisztultabb, modernebb lesz, tehát a sok apró fejlesztés együtt látvány és eredményt fog hozni. A grafikai fejlesztések első pillantásra talán nem tűnik óriásinak, például finomabb világítás, jobb árnyékolás, modernebb anyagvezetés, egységesebb vizuális stílus. Ezek külön-külön apró változtatásoknak tűnhetnek, de amikor majd mind-mind együtt jelennek meg, a játék sokkal kiforrottabb és modernebb érzetet fog kelteni. A környezet is folyamatosan fejlődik. A fejlesztők elmondják, hogy a Sanctum, tehát a város és a játék többi helyszín is folyamatosan átalakuláson megy keresztül. A Beta 2-ben már várható néhány vizuális fejlesztés, de az igazán nagy ugrás inkább az Early Access időszakára tervezik. Rengeteg ötletük van, és sok fejlesztésen dolgoznak, de csak olyan dolgokról szeretnének beszélni, amiket valóban meg is valósulhatnak. Ezért több alkalommal el is hangzik, hogy bizonyos funkciók vagy grafikai újítások valószínűleg, vagy csak az Early Access, vagy későbbi frissítések során érkezhetnek meg, nem feltétlenül már a Beta 2-ben. Úgyhogy srácok, nagyon nagy köszönet a közösségnek, ugyanis ezt az óriási motivációt a Fatelessnek ti hoztátok el. Több 10 000 játékos nyomta órákon át, napokig a Beta 1-et, ezzel már látva, hogy itt nagy dolog van születőben, amiben érdemes munkát és energiát, na meg persze rengeteg pénzt fektetni. Úgyhogy srácok, a podcast legfontosabb üzenetei röviden. A karakterek sokkal egyedibb és látványosabb dizájnt kapnak, a 2D grafikusok nagyobb kreatív szabadságot élvezhetnek, fejlődik a világítás, árnyékolás, összkép minősége, a karakter új beállásokat, pózokat, egyedibb mozgáskultúrát, természetesebb animációkat fognak kapni, a környezetek és a UI fokozatosan megújulnak, Beta 1-ben kapott visszajelzések alapján javítják a játék sebességét és a felhasználói élményt, a grafikai csapat új tapasztalt szakemberekkel bővült, a Beta 2 jelentős erőrelépés lesz, de az igazán nagy vizuális ugrást a fejlesztők az Early Access időszakára várják. Úgyhogy srácok, én brutálisan várom a Beta 2-t. Ezek alapján, hogy ilyen brutális nagy előrelépés lesz a Beta 1-hez képest a Beta 2, lehet, hogy ott is előről fogjuk kezdeni a játékot, vagy lehet, hogy nem pont onnan, ahol a Beta 1-et abba hagytuk, hiszen úgy lenne értelme igazán, ha újra előről elkezdhetnénk a Beta 2-t ezekkel a vizuális effektekkel, ezekkel az új környezetekkel, ezekkel az új Quality of Life patchekkel, hogy a játék legelejétől tudjuk mondani, hát én szerintem, hogy miben, a tempóban, a flowban, a kattintgatásokban mi hogy változott, hiszen ha most ott kezdjük el a Beta 2-t, ahol a Beta 1 abba marad, mindenki az arénára, toronyra rá fog feküdni, meg egy kicsit mondjuk a kampányra, de igazán az a rengeteg visszajelzés a Beta 2-vel kapcsolatban szerintem akkor várható, ha újból mindenki előről kezdhetni a Beta 2-t, hiszen nem ekkora ugrásra számítottunk a Beta 2-vel, mi csupán csak arra számítottunk, hogy a Beta 1-hez képest a Beta 2 majd több új funkciót fog megnyitni felénk, illetve abban a pár hétben több olyan bugot fognak javítani, amit jeleztünk a Beta 1 során. Srácok, amit itt elmondtam a videóban, rengeteg újítás, rengeteg finomítás a látványvilággal kapcsolatban is, a karakterekkel, a skillekkel, az egész menürendszerrel kapcsolatban, és itt rengeteg újítás várható majd a Beta 2-ben, úgyhogy még én abban sem vagyok biztos, hogy a Beta 2-t ott folytatjuk, ahol abba hagytuk, és én nem is bánnám, ha újból kezdenénk a Beta 2-t, mondjuk egy 6-7 héten keresztül, egy kicsit hosszabban is akár a Beta 2-t, nekiállhatnánk nyüstölni. Szerintem az egy újbóli nagy hype lenne, előről elkezdenénk, újból kinyithatgatnánk a hősöket, újra lenne lehetőségünk akár erős hősöket, vagy másabb hősöket kinyitni, tesztelni, újabb tier listeket nyilvánosságra hozni. Én nagyon-nagyon várom a Beta 2-t, srácok, óriási élmény szerintem. A hype az csak forr bennem, én nagyon-nagyon kívánom, hogy még a Fateless a következő hetekben fog hozni majd újabb ilyen videókat, amiben brutálisan jó információk hangzanak el, ami a grafikát illeti. Itt mellettem láthattátok ezeket a VFX-es, skill újításos, mozgásos rendszereket, már folyamatosan fejlesztik a játékot, tehát amellett, hogy a karakter, a design, a mozgáskultúra is változik,
rengeteget fog fejlődni a skilleknek az effektjei, úgyhogy fú, Beta 2, te jó Isten, mit fogsz hozni felénk, illetve hát mennyit kell még várni. Én nagyon-nagyon remélem, hogy egy-két hónapon belül azt a Beta 2-t elkezdhetjük nyüstölni, és még egyszer mondom, én azt se bánnám, hogyha totál erőről kezdhetnénk, ugyanott, ahol a Beta 1-et elkezdtük. Na de ha nem, akkor meg aképp folytatjuk, úgyhogy srácok, ez a videó ennyi lett volna. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm szépen, hogy most is néztétek, köszi szépen, hogy támogattok, köszi szépen, hogyha kommentbe leírjátok a véleményeteket, esetleg kérdeztek, várunk titeket a Godforge Hungary Discord csatornán, Facebook közösségeinken, a community linkek ott vannak a YouTube leírásban. Köszi szépen srácok, hogy itt voltatok, ha tetszett ez a content, nyomjatok egy lájkot, ha szeretnétek még további ilyen Godforge tartalmat, Godforge híreket látni, illetve majd később a brutális jó gameplayeket látni itt a csatornán, akkor légy szíves, iratkozzatok fel, ez sokat jelent nekem. Na puszi, köszi, sziasztok srácok, még egyszer, ciao, ciao, sziasztok!